És gyere is vissza egyből! Igazából nem tudom, mi bajom van ezzel az autóval, hiszen én szeretem ezt a hobbi terepjáró járműosztályt, ez viszont egyszerűen nem tetszik, pedig nem néz ki rosszul, tulajdonképpen szép, ráadásul kocka, és én szeretem a kockaformákat, de egyszerűen nem tudok megbarátkozni a Nissan X-Trail-lel, és lehet, hogy a verzióim első számú oka itt keresendő. Tehát itt ez volna a Carter védő, amit, hogyha megnézzük, mennyit véd, hát pont a semmit védi, tehát itt nem kéne védeni semmit, aztán mihelyest itt a védelmezni való dolgok jönnek, azonnal pánikszerűen véget ér, és hát ugye ez is inkább a gyalogosok védelmére szolgál, meg hogy szebben felfeküdjenek ide, hát ez is körülbelül mint egy csoki papír. Ez az egyik legfiatalabb Nissan, alig van 3 éves, és már is frissítettek egy kicsit a modellen, szögletesítettek a lámpán, meg az egészet egy kicsit dobozszerűvé tették, de ez itt egy elég durva lopás a G-osztályú Mercedesről, azon állít ki ennyire a helyzetjelző, újabb minőségi problémám volna itt ezzel a műanyaggal, amit mintha egy svájci tisztikéssel vágtak volna le. Az oldalán van a legjobb alkatrésze az autónak, ez a kilincs, ami ráadásul így húzva nyílik, és akkor itt van a hátulja, ami megint tulajdonképpen nem rossz, csak engem egy kicsit zavar, hogy egy az egyben a Honda HR-V-ről nyúlták ezzel a lámpával és ezzel a szárnnyal. Közúton nem szerettem, de egészen hihetetlen, hogy egy ilyen rossz minőségű földúton 60-nal csináljuk ezeket a dolgokat, és leszámítva, hogy Benji és a kamera koppant a futóműből, semmilyen hangot nem hallottunk. Nem ért le? Majd talán most? Én esküszöm, azt hittem, hogy most lesz a érni. És ugye, és semmi. Átkozottul jó futómű ez, csak mivel én azt hittem, hogy ez egy városi picsúr, és hogy valójában a Nissan inkább egy egyterűt szeretne, tehát egy egyterű-szerűen használható hobbi terepjáró szerűséget, ami csak formájában emlékeztet rá. Hát tévedtem, azt kell, hogy mondjam. Egyes padlót küldjet! Ez egy hatalmas autó, 4,5 méter hosszú, ennek megfelelően jó nagy a csomagtartója, ami elvileg nagyszerűen használható volna, hiszen van még egy külön fülekkel ellátott csomagtérhálónk, viszont egyáltalán nem gumis, tehát tulajdonképpen semmire se jó, annyira tartja meg így a csomagokat, mint amekkora szabadságot egy halászháló biztosít például a halaknak, valamennyire fogva vannak, de elég szabadon úszkálhatnak. Hasonlóan nagy a tér a hátsó üléseken is. Bőven és gazdagon, és legutóbb erdélyi útunkon nagyon örültünk volna, hogy a Transporter hátsó ülésének támlája ugyanilyen szépen állítható szögű lenne. Teljesen síkba dönthetjük mindkét üléslapot, és így aztán egész rendes teherautó lesz az X-Trailből. És igazából azon, hogy ez az autó valójában nem hobbi terepjáró, hanem nagy egyterű, az első üléseknél fog lebukni a Nissan. Mert az egyterűt egyrészt a nagy belmagasság, másrészt a variálható utastér teszi, ezt már lehetett látni ott hátul, mennyire kiválóan variálható, és nagyon fontos egyterű tulajdonság, hogy sok kiváló tárolórekesz legyen, és ebből a szempontból a Nissan X-Trail szerintem veri a legtöbb konkurens, hiszen ilyen kitűnő rekeszek, mint itt például, ez az almák befogadására is alkalmas bödönke, amit egyébként a klímaberendezés adott esetben hűt, apró pénztartóval, utasoldali alma, aztán vezetőoldali szendvics, itt óriás szendvicsek is elférnek, aztán utasoldali apró pénztartó, meg más egyéb, egy kesztyűtartó, amivel bármikor tértkalácson válthatja magát, aztán természetesen oldalzsebek, de a legérdekesebb az egyrészt a fiatalok részére egy kisebb bálványtartó, másrészt idősebbek részére, akik nem bíznak kizárólag egy Szent Kristóf érmében,
Itt egy 3-as oltár, elhúzható oltár takaróval, íme, és még esetleg néhány szilánk itt is elfér Jézus keresztjéből. Alapban az X-Trail első kerék hajtású, és csak szükség esetén kapcsolja a nyomatékot a hátsó kerékre is, de azt is csak akkor, hogyha autó állásba tettük. Egyébként a kardán tengelyen egy elektronikusan vezérelt kuplung szerkezet található, és ugyanez dolgozik még a hátsó tengelyen is, tehát a féle hátsó differenciálzár féleségképpen működik. Jobb egy kicsit, hogyha alapban a hátsó kerék dől, hiszen ki tudja, lehet, hogy egyszer le kell forgatni, mint tesztautót, és akkor valahogy mindig kell vele egy kis hülye gyerek pörgés a laza talajon, de így, hogy csak a feltétlenül szükséges nyomatékot küldi hátra, így nem fog pörögni az autó, így egy rendes elsőkerék hajtású autó módjára kicsit az orrát tolja kifelé. Koppant? Nem koppant semmi. Majd most. Nem, csak zörög hátul emiatt a hülye csomagtérháló megoldás miatt, de egyéb most se koppant, egyszerűen hihetetlen. Zseniális. Nem szerettem az X-Trailt, őszintén szólva a forgatás előtt azért nagyjából mindig próbálom magamban megírni, hogy mit fogok mondani az autóról, és már megvolt a végszó, hogy hát nem szeretem, de az a helyzet, hogy időközben megkedveltem, és szerintem így, hogy tudom, hogy ez terepen ennyire jó autó, így most már városban is sokkal jobban tudnám szeretni. Zsír, tényleg meggyőzött. Menjünk. Nem tűnt egy jó autónak. Nem, abszolút nem tűnt jó autónak, de hát ez nagyon durva volt ez a tempóval, ez a ugrálás. Tehát ezt nem hittem volna, hogy nem koppan le, úgyhogy most megyünk és fölvesszük szemből is. Ennyi volt már a terepjárás, melyen az X-Trail közmegelégedésre jelesre vizsgázott. Közben azért itt a jelentősebb árok járásokon, hogy kombájnosoknál mondják, fogtunk egy medvét, tehát ez itt leért. Az autó tehát tökéletes, ez az egyetlen hülye alkatrésze van, amit azonban a többi illesztési hiányosságok és sorjás műanyagok ismeretében nyugodtan ajánlhatom, hogy aki komolyabban akar terepezni vele, az fogjon egy bicskát és faragja le, senki sem fogja észrevenni a különbséget.